Sziasztok! Megnézzük, hogy mi az, amiről nem beszél ez a személy, akire gondoltok. Ahogy szoktam, ebben a videóban 3 különböző kártyából készítek, vagyis kérek 3 lapot, és ez alapján nézzük meg, hogy mi az, amiről ő nem beszél, mi van a háttérben, ami tulajdonképpen van, amikor nem is tud róla, hogy ő éppen azon megy keresztül, de van, amikor pontosan tudja. 3, vagyis a 2 tarópagli, és a harmadik az pedig a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, amivel amitől azt kérdezzük, hogy valójában mit mondaná, ha beszélne. Úgyhogy hozzá is kezdünk, és megnézzük, hogy mi az, amiről nem beszél ez a személy, akiről a néző gondol, mi történik vele, amit nem mond el, min megy keresztül, akár fizikai síkon, akár gondolatban, lélekben. Ezt nézzük először, hogy mi az, amit ő nem beszél. Miről nem beszél, mit nem mond el. Ez az első. Aztán a másikból megnézzük, hogy mi az, amiről nem beszél, mit nem mond el. Mit nem mond el. És a harmadik kártya lesz az, amelyik tulajdonképpen azt mondja el, hogy ha mégis mondana valamit, akkor erről beszélne. És itt megnézzük, hogy mi az, amit mégis elmondana, amit az orrunkra kötne ez a személy. Amit az orrunkra kötne. No, hát akkor megvannak a lapok, és lássuk, akkor az első kártyából kijött a kelyhe kötöse, a kardok ásza és a érmék királya, a kardok 2-es a másikból, és a botok 3-as és az érmék lovagja, és persze alulra azok, amelyeket majd később nézzünk meg. És amikor ezt így kiraktam, akkor mélységesen mély gyászt és fájdalmat érzékeltem. Olyan, mintha itt a kardok ászával, mintha ő nála fény gyúlt volna a fejében, hogy édes Istenem, mit tettem. És amikor erre ráébredt, hogy ő mit tett, akkor tulajdonképpen arra is ráébredt, hogy ez már nem tudja helyrehozni, amit tett. Hogy olyan bűnöket, olyan dolgokat követett el, amit ő most úgy érzi, hogy azt már nem lehet helyrehozni. És ha így megnézitek ezt az ábrázolást, és azért használok 2 különböző paklit, mert hogy ennek például az ábrázolása is, itt nem nagyon látszik talán, de ezen az a fajta bűnbánat látható, amikor teljesen levetkőzik meztelenre, és befelé magára néz, tehát hogy így ő olyan módon éli meg ezt a gyászt, hogy lemeztelenítette magát saját maga előtt, és meglátta azt, hogy mit tett. Ezért érzem belőle ezt hogy mit tettem. És szokták mondani, hogy de hát 2 kehely az még ott van, és ott van a fény mellette. Igen, de előtte ahhoz, hogy mi legyen elég erőnk elvenni azt a 2 kelyhet, ahhoz nekünk először ezt a mély gyászt, ezt a mély felismerést meg kell gyászolnunk. És el kell jutnunk oda, hogy azt mondjuk, hogy én tettem.
és ez a hatalmas felelősségvállalás, ez a hatalmas súly, ami ilyenkor valakire ránehezedik, ez olyan nagyon nehéz, hogy még egy üres kelyhet sem bírna el, nemhogy egy ilyen fénnyel teli kelyhet. Úgyhogy én azt érzékelem, hogy bár ő valahol mélyen belül tudja, hogy merre van a további haladás iránya, ő még most nem tart itt. Ő most a fizikai síkon ott tart, hogy ebben a mélységes mélygyászban, mert mert ő felismerte azt, hogy mit tett. És lehet, hogy egyeseknél ezt családfői minőségben követte el, vagy pedig, hogy ő arra döbbent rá, hogy ő azt hitte, hogy ő ilyen minőségben van, és mégsem úgy élte meg, vagy nem azt közvetítette a környezete számára. Nagyon gyakran vagyunk úgy, párkapcsolatokban kifejezetten tetten érhető ez az esemény, hogy egy idő után rájövünk arra, hogy a másik személy nem úgy értelmezte a beszélgetésünket, a gondolatunkat, mint ahogy mi. De nagyon sokan elválnak, és még akkor sem jönnek rá, hogy a válásukkal valójában az volt, hogy teljesen mást hallott ki egyik és a másik személy. Na most ez egy ilyen szituáció is lehet, hogy ő például azt gondolta magáról, hogy ő egy nagyon stabil társa, támasza valakiknek, és ráébredt, hogy azok meg teljesen másképp élik meg. És emiatt van ez a magábaroskodás, hogy mit tettem, hogy nem figyelt fel erre. És ez nagyon-nagyon jó lenne, hogyha ez ilyenfajta felismerés mostanában bekövetkezne mindenkinél. Nem azt, hogy ő vagy hogy ugyanilyen szörnyű állapotba jusson, hanem hogy meglássuk magunkat a másik tükrében, és elmerjük ismerni, hogy én ott nagyon durván viselkedtem bele, hogy én azt hittem, hogy nekem jogom van tükröt tartani elé, és közben pedig nagyon bunkó voltam, és nagyon csúnyán fogalmaztam meg a dolgokat, és ezeket el kell ismerni, és nem mutogatni arra, hogy de hát olyan volt a környezet, de hát ő olyan volt, egyszerűen el kell ismerni, hogy mit tettem. És ő ebben a mély gyászában van, hogy ráébred erre, és ez lenne a gyógyuláshoz vezető úton az első lépés mindenki számára, a párkapcsolati meggyógyítás, párkapcsolat meggyógyítást, vagy az önmunkának az első lépése is, hogy ráébredjünk, hogy hol, mikor, mit tettünk a másik szemével. És itt ez a lényeg, hogy a másik szemével. És lehet, hogy mi teljesen jó szándékból tettük, mint ahogy itt is az látszik, hogy ő úgy gondolta, hogy ő támasza azoknak, és támogatja azokat, akikkel szemben most ő meglátta saját magát, de hát nem. És ez a mások szemével meglássuk magunkat, ez a legnehezebb, és ez a legfájdalmasabb is. De tulajdonképpen, akik itt nézik ezeket a videóimat, ők biztosan találkoztak már a tarónak az akasztott ember lapjával, és azt sokszor szokták mondani, hogy nézd más látószögből, vagy más szemszögből kellene nézni a dolgokat. Ez mindig ezt is jelenti, hogy elsősorban nézzük meg a saját tetteinket a másik oldaláról, hogy ő hogy látja azt, amit mi tettünk. És az akasztott ember például azért van, hogy addig nem tudunk tovább jutni, amíg erre nem vagyunk hajlandók. Ahogy itt a kardok kettes is. A kardok kettes azt jelenti, hogy nem tudja, hogy merre menjen tovább. De itt
ugye ezen az ábrázoláson be van kötve a szeme, ott van a két kezébe a kard, ő már nem akar vágni, ő már nem akar vele sugintani, ő tulajdonképpen másokat is és magát is megvéd attól, amit eddig okozott, és amit ezután okozna, és pillanatnyilag befelé figyel, nagyon jól követi ennek a gondolatmenetét és érzésvilágát, befelé figyel, hogy meglássa, hogy mit tett. És amíg ezzel nem jön tisztába, addig ő nem akar tovább menni, addig ő még készenlétben tartja a kardját, mert még nem tudja, hogy szüksége lesz rá, vagy sem, de minden esetre ez a kard itt nagyon, nagyon beszédesen arról árulkodik, hogy ő egyelőre nem akar mozdulni onnan, ahol van, mint ahogy a botok hármasa is egy mozdulatlanságot jelent tulajdonképpen. Tudja ő, hogy ezt a két botot neki hátra kell hagyni, választott is már a három közül egyet, hogy melyik lesz az új irány, de egyelőre a lábai még nem viszik tovább, egyelőre csak kémleli a látóhatárt, hogy mit csináljon, még nem egészen a fény felé fordítja itt sem a fejét, hanem még a sötétségben, bár ott van a derengés alul, de ő még fölfelé néz a sötét égbolt felé, vagyis hát ez is azt mutatja, hogy itt ő még nincs túl azon a gyászon, nincs túl azon a fájdalmon, amivel pillanatnyilag küzd, amit itt nagyon szemléletesen mutat ez a lap. De minden esetre valahol már megtette azokat az első lépéseket, ami egy új élethez viszi őt. És itt a korongok lovagja, az érmék lovagja a folytatás, felült már a lóra, tudja, hogy indulni kell. A távolban itt is egy gazdag, napsütéses táj várja, de pillanatnyilag még túl nehéz a felszerelése, túl nehéz ahhoz, hogy induljon. Úgyhogy ő azt hiszem most érkezett el egy olyan állapotba, amikor felismerte az életének a nehézségeit, szembe is mer nézni ezzel az nehézségekkel, de még nem képes feldolgozni, még nem tudja elfogadni saját magát. És itt azt hiszem, hogy ez a legnehezebb. Azért van itt a kardok kettesnél rajta a szemkötő, hogy ő még nem képes az új énjére ránézni, még nem képes úgy, hogy miután meglátta az ő korábbi viselkedését mások szemével, nem képes arra, hogy most belenézzen a tükörbe és azt mondja, hogy na ez vagyok én, így is jó vagyok, így is elfogadom magamat, így is elfogadnak engemet az én rossz és jó tulajdonságommal együtt. Ehhez nagyon mélyre merülés szükséges. Ezen egy ilyen helyzeten két dolog tud túlsegíteni bennünket, akkor az az állapot, amikor azt mondjuk, hogy amikor túl nagy az egónk, és azt mondja, hogy engem nem érdekel, hogy mit gondol más, engem nem érdekel, hogy ők mit gondolnak, én jól vagyok így is, ahogy vagyok. Tehát egy ilyen traumán, egy ilyen viselkedés tud túlsegíteni, illetve egy másik, amikor ehhez hasonló, hogy ennyire befelé fordul és elkezd imádkozni és kéri az égi segítséget, hogy segítség tovább lépni azon, amit tett. Segítség abban, hogy feldolgozhassa, hogy képes legyen elfogadni magát olyannak, amilyen, és ez lenne az ajánlott, a követendő út, amelyikkel karmát tudunk oldani, amelyekkel legalább saját magunkat nem felmenteni tudjuk, hanem elfogadni magunkat. Ugyanis azok, akik ellen vétkeztünk,
őket nem tudjuk már, ő bennük az okozott sérelmeket nagyon sok esetben nem tudjuk visszacsinálni, nem tudjuk azt mondani, hogy ti fogadjatok engem el ilyennek, és innentől kezdve én megváltozok. Nagyon kevesen képesek erre, hogy azt mondják, hogy jó, akkor fátylat borítunk rá, ott marad a tüske, és itt ez a fajta a bűnbánathoz kell az Isten, vagy az univerzum felé ez a kérés és ima, hogy legalább ő magát tudja elfogadni olyannak, és ne akarja megítélni, hiszen a Teremtő sem ítél bennünket. A Teremtőnek is úgy vagyunk jók, ahogy vagyunk. És, és az csak az emberi létezés velejárója, hogy mi valamit jónak vagy rossznak minősítünk. A világ mindenség nem minősít bennünket, és semmit sem minősít jónak vagy rossznak, hanem mindennek megvan a maga célja és feladata, és ilyen szempontból mondja azt, hogy te olyan vagy, amilyennek most lenned kell. De ezt emberi tulajdonságunk miatt nagyon nehezen tudjuk elfogadni, és ehhez kell ez a mélységes bűnbánat, vagy ez a mélységes magába fordulás és kérés, hogy képes legyen elfogadni erre az isteni, erre az univerzumi energiával, hogy ő pont olyan, amilyennek lennie kellett, pont olyan dolgokat követett el, mondott ki, amire ott is akkor szükség volt, és innentől kezdve lehetőségem van ezen változtatni, és ehhez kérem a segítséget. Hát most ő ebben az állapotban van. Ez az, amit szerintem nem bírna elmondani, mert mint látjuk, ő még magával is küzd, nem, hogy még ezt egy bárki másnak őszintén bevallja, de majd annak is eljön az ideje, csak kicsit később. És akkor most megnézzük akkor ezeket a 3 üzenetet, hogy mi az, amiről most ott beszélne. Az első az azt mondja, hogy amint megszabadulok ettől a bilincstől, érted megyek. Ez egy nagyon szép gondolat, és tulajdonképpen megint csak passzol ahhoz, amit elmondtam, hogy ő érzi azt a terhet, ami rajta van, ami bilincsként fogja őt pillanatnyilag, és a szándéka az, hogy jönni fog. Ugye itt a botok 3-asa, hogy ő tudja, hogy mi lesz majd az útirány, de egyelőre nincs kész. Nincs kész erre. És a második kártya arról beszél, hogy egyedül szeretne lenni veled, és vágyik a veled való varázslatra, arra a varázsra, amit melletted és veled él meg. És ez tökéletes folytatása az előzőnek, hogy amikor ő kész lesz arra, hogy lerakja a bilincseit, és elinduljon az irányodba, akkor meg szeretné élni veled azt a varázslatot, amit még mindig ott hordoz magában. És a harmadik, az pedig arról beszél, hogy a ti kapcsolatotok az, ami ott van benne folyamatosan, és ez az érzés mondatja vele ezeket itt, hogy bármi történt is, ha ő lerakja a bilincset, akkor hozzád akar jönni, veled akarja megélni azt a varázslatot, mert ez a kapcsolat, ami köztetek van, azt nem tudja lerakni. Viszont ez azt igényli tőled mindenképpen, hogy légy türelmes, légy elfogadó, és ne szolgai módon légy elfogadó és türelmes, hanem a női minőséggel. És akikkel én így rendszeresen beszélünk, és rendszeresen építjük az ő énjét, akik hozzám járnak így kommunikációra,
azokkal pontosan ezt az női ént építjük, ezt a női energiát hozzuk a felszínre, és ez a női energia egyáltalán nem olyan, mint ahogyan azt elképzeljük, hogy akkor így vagy úgy kell viselkednem, meg ezt kell tennem, meg gondolnom, nem. A női energia az onnan, az egyszerűen elkezd belülről sugározódni, amikor már egy csomó mindent megértünk magunkról, pontosan ezzel a kardok kettes állapottal kezdődik ott is, pontosan ezzel a befelé nézéssel kezdődik ott is, ezzel a felismeréssel, és ugyanígy, amit az előbb is mondtam, hogy meg kell néznünk magunkat, hogy a másik személy hogy lát bennünket, ezzel a kiinduló ponttal indul az is, és így leszünk, aztán így jutunk később a női erőnkbe, a női energiánkba. Persze mellette tanulunk a női kommunikációt is, az, hogy hogyan lehet kifejezni, és ugyanez a férfiakra is, tehát a férfi néző vagy, neked is megvan a saját erőd, stílusod, és mind a kettőben az fejlődik ki, mert ezzel visszatérünk. Tehát amikor külső szemmel nézünk magunkra, akkor elkezdünk visszatérni abba az energiába, ahova születtünk, csak az élet leckéink eltérítettek bennünket, és azzá lettünk, amik most vagyunk. Minden esetre ez egy nagyon-nagyon szép üzenet, különösen ez, amelyik az, hogy veled akarok lenni, hogy egyedül veled akarok lenni, és élvezni ezt a varást, amit te kibocsátasz. Én kívánom, hogy minél több mindenkinek teljesüljön ez a kívánság, ez a vágy, amit itt most megtapasztalunk. Köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat, és megemlítem azt, hogy még jövő hétfőn lesz az elengedés, élő bejelentkezés 23-án este 6-kor, a leírásban ott van az ingyenes regisztrációs lehetőség, mert csak úgy nem jön a sült galamb, hanem kérni kell a sült galambot, vagy legalábbis a galambot, és ez a regisztráció az a galamb kérésének az eseménye, úgyhogy ezért is csinálom így, hogy legalább ott megvalósuljon az, hogy kérjük azt, amire vágyunk, hogy kérjük azt, és ne azt várjuk, hogy majd akkor így a fejünkre pottyan, és abból egy jó dolog jön ki. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videókat, és a kommenteket is, és írjátok meg a leírásban található elérhetőségre, ha bármilyen kérdésetek van, vagy ezzel összefüggésben női energiával. Mindenkinek egyébként minden jót kívánok, sziasztok!